napot kívánok, Rákóczi Kinga vagyok, és ma Kerekes Károly parlamenti képviselőt fogadjuk itt a marosvásárhelyiek.ro stúdiójában. Ez már egy reflex, lehet, hogy újságírói reflex, lehet, hogy ön most már így marad, mint parlamenti képviselő, de hát 26 év, vagy több mint 25 év a parlamentben, azért szerintem ez most már az emberre ráakaszt bizonyos címkéket. 1990-ben került a parlamentbe. Hogy és miért? Először is kezi csókolom, és köszönöm a meghívást. Hát 90-ben, hát akkor történt a rendszerváltás, és keresték az úgymond megfelelő embereket, de senki se tudta, hogy ebből még mi lesz. Sőt, sokan féltek is ettől, jó magam is, mert hát egy rendszerváltás az nem biztos, hogy jó irányba halad. És akkor, mivel hogy jogász voltam, Prottkomplexnek is voltam a jogtanácsosa, tehát ezen a területen dolgoztam, megkerestek, és egy kis dilemma után végül is elfogadtam a jelölést. 4. helyen voltam, de hát akkor még 4-en bejutottunk Maros megyéből a képviselők a parlamentbe. Később aztán ez a szám 3-ra, illetve 2-re csökkent az idők múltában. Hát igen, ott ragadtam végül is. Az első mandátumom az 2 éves volt, az volt az alkotmányozó mandátum, és utána a következő 6 mandátum az már 4 éves ciklus volt. És ez összesen 26 év. Hogy érzi? Megérte ez a 26 év? Hát megérte olyan értelemben, hogy próbáltunk mégis valamit tenni. Egy nagyon szokatlan helyzetben voltunk, hiszen szocializmusból a kapitalizmusba való átmenet, ez egy szokatlan út. Senki se tudta, egész Kelet-Európa ezzel a dilemmával küzdött, és volt akinek, most már országokra gondolok, volt akinek jobban sikerült, van akinek kevésbé sikerült, de minden esetre az egy nagy megvalósítás volt, hogy az Európai Unió tagja lettünk. De most Bukarestből úgy általában másképp látszanak a dolgok, mint idehaza, helyben. Önök képviselték a megyét, ön képviselte Marosvásárhelyt, mert ugye ön volt a marosvásárhelyi képviselőnk. Mennyire látszott, vagy látszik így utólag most, hogy abba hagyta a parlamenti munkát, mennyire látszik másképp innen az, ami történik? Akár szociális téren, akár kulturális téren, bármilyen. Tehát először is, ha erről kellene nyilatkozzak, akkor nézném a parlamenti munkát. Én azt tudom, hogy az első ciklusban például olyan alaposan tárgyaltuk végig a törvénytervezeteket, hogy órákat vitatkoztunk. Cikkelyenként még azt is meghatároztuk, hogy a vessző hova kerüljön. Még a plénumban is lehetett módosító javaslatot tenni. Persze ez egy vontatott munka volt, és nem hallódott nagyon, de viszont alaposabb munka volt. Amit most látok, futószalagon jönnek ki a törvények, független attól, hogy kormány törvénytervezetéről van szó, vagy parlamenti csoportoknak a törvénytervezetéről. Nincsen parlamenti vita. Annak idején minden törvénytervezetnél volt egy általános vita, ahol a parlamenti frakcióknak a meghatározott felelős emberei, parlamenti képviselői elmondták a véleményét a csoport nevében, egészében a törvényről. Több percen át beszélt a mikrofontól a törvénynek a szükségességéről, általában a hibáiról. És most ilyesmit nem látok. Nincs általános vita. De a szakbizottságokban sincsen vita. Megérkezik a törvénytervezet, aki előterjeszti, az bemutatja a törvénytervezetet, és utána rátérnek a cikkenti szavazásra. Nincs vita. Tehát nincs szakmai vita. Én ezt kifogásolom. És ez helyi lebontásban, mert ön ugye forma visszavonult a nyilvánosság elől, tehát nem volt már rivalda fényben, amikor a parlamenti munkáját abba hagyta.
Viszont azért Csép Andrea képviselőnő mögött ön tanácsadóként, vagy mentorként, vagy segítőként ez mindenképpen jelen volt, ez ilyen, ha úgy tetszik, kulisszatitok, de hát Csép Andrea az egyik legtevékenyebb, és ugye az ön területét, vagy az ön tevékenységét folytatta. Igen, nem volt mindegy az, hogy például Maros megyéből jött egy képviselő, mint én annak idején, és elismert voltam, ezt el kell mondjam, tehát ezt mindenki tudja, tehát 26 éven keresztül ugyanak a Szociális Bizottságnak voltam a tagja, tehát ismert voltam, tehát rám lehetett alapozni, tehát nem volt mindegy, hogy ki jön utánam. És mondanám azt, hogy nagyon szerencsés volt ez a helyzet, hogy Csép Andrea jött. Bár az elején ő sem sokat tudott erről a területről, de gyakran konzultált velem, és nagyon sokat segítettem, és tényleg egyik legaktívabb képviselőnk. Tehát ez a választás egy nagyon jó választás volt a személyében. Na most, ha már választásokról beszélünk, akkor az önkormányzati választásokon a városi tanácsos jelöltek között tűnt fel az ön neve, sokak meglepetésére. Miért döntött úgy, hogy visszatér? Most nők esetében nem szokás a korról beszélni, de jó, hogy ön most a boldog nyugdíjas éveit kellene töltsen. Így van, és ezt el kell mondani itt feltétlenül, mert itt félreértésekre adhat ez a helyzet, hogy mivel hogy 2016-ban történt egy generációváltás az RMDS-en belül, tehát a Markó Béla volt RMDS elnök vezetésével, zöme a parlamenti képviselőnek, legyen a szenátor vagy képviselő, kivonultak a politikából, és átadták a helyüket az új generációnak, ami egy nagyon természetes dolog. Kevés kivétellel, például Borbély László, aki még mindig tevékenykedik, vagy akkor még 2016 után Márton Árpád Sepsiszentgyőrről, vagy Erdély Dolocki István Szatmáról, meg Seres Dénes jelenleg is. Tehát mondom, nagyon kevés kivétellel, de a többség átadta helyét a fiatal generációnak. És eltelt 8 év, és aktív politikai tevékenységem nem volt. Nem is volt miért. Tehát én elfogadtam ezt a nyugdíjas helyzetet, és nagyon jól éreztem magam benne. Tehát meglepetésként hatott az, hogy egy hónappal ezelőtt a Marosvásárhelyi RMDS vezetősége felhívott telefonon, és kért egy találkozót velem, és meglepetésemre azt javasolták, hogy fogadjam el a Marosvásárhelyi tanácsban tanácsosi jelöltséget. Határozott nemet mondtam először, én nagyon jól érzem magam nyugdíjasként, és arra hivatkoztam, hogy a korom, természetesen a korom, az most már arra késztett, hogy üljek nyugodtan, magam mögött tudva azt a 26 évnyi parlamenti tevékenységet, meg ott meg ez a generációs különbség, ami valójában létezik. Ellenérvként persze jöttek az ellenérvek az RMDS részéről, hogy hát az Egyesült Államok két jelenlegi elnökjelöltje is idősebb, mint én. Meg a generációs különbség most ez nem számít, mert nekem ebben a fiatal csapatban szükség van egy olyan emberre, akinek élettapasztalata van, törvényhozói tapasztalata van, meg a szociális kérdésekben is jártas. Na, hosszas rábeszélés után végül is elfogadtam. És hogyha bejutok, akkor én leszek a korelnök, és én fogom vezetni az első gyűlést. De ez már rég nem számít, hogy ki hány éves. Az ön esetében az, hogy idősebb a jelenlegi tanácsosoknál, az csak annyit jelent, hogy ugyanannyival több tapasztalata van. És hogyha ezt a vonalat folytatja tovább a helyi tanácsba, a szociális vonalat, akkor meg mindenki jól jár vele. Ön hogy látja, mi az, ami a leginkább segítségre szorul a szociális téren Marosvásárhelyen? Tehát itt értsük meg azt, hogy nem csak szociális kérdésekkel kell foglalkozni a tanácsban, ugyanúgy, mint a parlamentben mindennel kell foglalkozni. Van egy sajátos területed, az mindenkinek megvan a sajátos területe. Az enyém, tehát én azt csak folytathatom, amit magasabb szinten tevékenykedtem, tehát most egy alsóbb szinten, mert ez is egy mini parlament tulajdonképpen, tehát határozatokat hoz, szabályokat hoz, és
Itt is van elég szociális probléma, tehát itt az önkormányzatnak alárendelt szociális intézményeknek bele kell nézni alapjában véve, hogy hogyan is végzik a munkájukat. Kell jobbító javaslatokat tenni. Persze itt nyugdíjkérdésekkel nem lehet foglalkozni, mert az országos kompetencia, de van számos olyan probléma, ami az ellátott szociális ellátás, úgy az öreg otthonok problémája, a gyerek otthonok problémája. Tehát nem olyan széles ez a tevékenység, mint tegyen fel egy gazdasági tevékenység, vagy egy kulturális, de ennek is egy meghatározott nyomvonala van. Hogyha ön sikerült meggyőzni arról, hogy jelöltesse magát és vegyen részt a következő törvényhozásban, vagy képviselőtestületben, akkor azt jelenti, hogy mégiscsak lát egy előrelépési lehetőséget. Mennyire figyelte azt, hogy mi történik a városban? Nem olyan alaposan figyeltem meg, mert mind ahogy mondtam, már kivonultam a politikai tevékenységből, és a vitákat azt ha akarod, ha nem észreveszed, a lejáratási kampányokat azt észreveszed, és észreveszed azt, hogy végre lett Marosvásárhelyen egy rátermett polgármester, Sós Zoltán személyében, és mindent elkövetnek azért, hogy lejárassák. Na hát az egyik oka azért, hogy vállaltam mégis ezt a jelöltséget, az volt, hogy Sós Zoltánt, és remélem, hogy megnyeri a választást, hogy tudjam segíteni. De az ő határozott kérése is az volt, hogy jöjjek és segítsem őt. Akkor azt jelenti, hogy mindenképpen segítőkészként szükség van önre. És akkor ezt most már el is fogadta. Elfogadtam így. Mi az, amit, hogyha elképzeljük, hogy ez most már megvannak a választások, és mit tudom én, jövő hónaptól kezdve az első tanácsülésen már ön is ott ül, mi az, amit változtatna? Hát ami a legnagyobb probléma, a város tisztasága. Meg az infrastrukturális elmaradottság, mert sajnos más én csak az erdélyi városokról beszélnék, például Kolozsvár, Brassó vagy Szeben. Nem csak gazdaságilag vagyunk elmaradva ezekkel a városokkal szemben, hanem infrastrukturális szempontból is. Tehát itt ezeken a dolgokon feltétlenül változtatni kell. Ahogy én látom, Sós Zoltánnak van egy határozott jövőképe a városról. Nem tudom, hogy a többi jelölteknek, nem ismerem őket eléggé, de azt tudom, hogy Sós Zoltánnak határozott jövőképe volt már a jó múltkorjában is, mikor először megnyerte a választásokat, de 4 év alatt nem lehet megvalósítani nagy dolgokat. Hát nézzük meg azt, hogy a vidéki polgármestereink, Nyárád-Szereda, Erdő-Szentgyörgy, Szászrégen, Maros-Szentgyörgy, legelokvensebb példa, azt hiszem, már csak a közelsége miatt is. Tehát több cikluson keresztül tudta megvalósítani, amit elképzelt. Másképp nem is lehet. Hát amilyen ütemben működnek az Európai Uniós pályázatok lehívása, az országos alapokból támogatások lehívása, hány papír, meg minden, azt gondolom 2 év már rámegy arra, hogy egyáltalán az ember valamit arrább akar nyomni. Azáltal, hogy ön parlamentben dolgozott, tud-e valami pluszot hozni a tanácsosokhoz viszonyítva, tehát azokhoz a tanácsosokhoz viszonyítva, akik nem tudják, hogy a parlamentben egyik-másik bizottságban merre nyílik az ajtó? Feltétlenül igen, mert ezt megéltem ezeket az eseteket a parlamentben, tehát ezen a téren valóban van egy elég gazdag tapasztalatom, és én inkább arra figyelnék, hogy a jogszabályokat, amiket hozunk, legyen az határozat, városi tanácsi határozat, jogilag helyesek legyenek. Hogy ne lehessen megtámadni. Hogy ne húzzák ezáltal az időt a megvalósítás irányában. Tehát arra szeretném felhívni a figyelmet a kollégáknak, hogy odafigyeljenek a munkálatokon, és ne kezeljék felületesen a problémákat.
Egyre inkább azt mondják, hogy a választópolgárok ezt most már nagyon félvárról veszik, nincs szükség, vagy nem kell nekik elmenni választani ahhoz, hogy a tanácsban benne legyenek, nem kell elmenni polgármestert választani, nem kell nekünk Európai Uniós parlamenti képviselő. Ha megpróbálnák 2 mondatban elmondani, hogy miért fontosak ezek a tisztségek, miért fontos az, hogy a helyi tanácsban minél több tagja legyen az RMDS-nek, miért fontos az, hogy egyik vagy hogy Sós Zoltán legyen a polgármester. Ha közömbösek is az emberek bizonyos problémák iránt, így például, hogy ki képviselje őket, és egyáltalán képviselje valaki őket, de vannak problémáik. A mindennapokban vannak problémáik. Na most azok maguktól nem oldódnak meg. Valaki kell képviselje az ők problémáikat. És ki képviselje más, mint azok, akiket oda küldenek, legyen az tanács, legyen az parlament, legyen az Európa Parlament. Tehát akkor el kell menni, aztán majd számon kell kérni. Így van. Nagyon szépen köszönöm. A meghívottam Kerekes Károly parlamenti képviselő, önkormányzati jelölt. Én Rákóczi Kinga vagyok, és köszönöm a figyelmet.